Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a Klasszik Kaszni legújabb adásában. Ma ismét egy gyönyörű stuttgarti csillagot hoztunk el nektek, az egyik legelnyűhetetlenebb Mercedes-t, a 124-est. Tartsatok velünk! Ahogy eddigi videóinkban is, ma is megkérdeztük az autó tulajdonosát, hogy milyen élményeik, kapcsolata van az adott járművel. Úgyhogy itt van velünk Gusztáv, és hát akkor meg szeretnénk kérni, hogy meséljen magáról a 124-esről, illetve hát kifejezetten erről a különleges példányról. Hát először is talán a beszerzésével kezdeném. Ezt egy örökségből sikerült Németországban megvásárolnunk. A tulajdonosa a Mercedes gyár motorfejlesztési részének volt a főnöke. Ő ezt a kocsit a gyártól saját használati célra kapta, és használta is. Ugye a 124-eseket gyártották 84-től egészen 95-ig? 95-ig és 2,5 millió darabot gyártottak vele összesen. És azok között volt limuzin, kombi, kupé, cabrio? Ez a típusra jellemző, igen. Milyen motorválasztéka volt? A motorválasztéka 2000 köbcentitől egészen 5000 és pár darabot az AMG 6000 köbcentivel gyártott le, azt hiszem egész pontosan, ami 167 darabot. És váltóterén ugye volt automata, kézi, 4 és 5 fokozatú, ennek milyen van? 4 fokozatú automata váltója van. És a motorja? A motorja jelen pillanatban egy 2800 köbcentis, 193 lóerős és 280 Nm-es motor van benne, 24 szelepes, ezt a motort hívják kockamotornak, mert két vezérműves, és ezáltal szögletes a motorblokknak a teteje. Ugye mondta, hogy 2,8 literes a motorja, viszont 400-as felirat van rajta. Hát ennek rém egyszerű magyarázata, ugye miután a motorfejlesztő részleg volt a tulajdonosa, nekik feladatuk volt, hogy az amerikai piac részére próbáljanak nagyobb köbcentis autót készíteni, és hát többek között ők saját privát szorgalomból minél olcsóbban megpróbáltak, a 3.2-es motort fölfúgták 4000 köbcentire. És hát ez nem váltott ki valami nagyon nagy sikert a gyártás során, hanem hát hogy mondjam, majdnem letolták érte, hogy csinált egy 4000 köbcentis motort, és hát ezt a 4000 köbcentis motort ebbe a kocsiba akarták beletenni, sőt, mikor megvásárolt a kocsit, a 4000 köbcentis motort is vitte magával. Mi, amikor megvásároltuk, sikerült elhozni a 4000 köbcentis vadonatúj motort, ami teljes mértékben az összes perifériás részeket, a generátortól kezdve az adagolón keresztül minden tartalmaz. A belteréhez nyúltak? A belteréhez nem kellett hozzá nyúlni. Igazából olyan, mint egy teljesen új autó lenne. Hát a következő elméletileg ez egy nagyon hibátlan autó. A hátsó ülésen talán mondhatnám azt, hogy még nem is ültek. Azt, ez nagyon szép. Tényleg, mintha most jött volna ki a szalomból. Hát most jelen pillanatban 28 éves. Ugye, mert ő 95-ös, és 93-ban volt a facelift, és onnan nevezték E-osztálynak, E-osztálynak, igen. A Bruno Sacco 1986-ban kapta a megbízást a gyártól, hogy tervezzen a 123-astól különb autót, és hát nem tudom, 5 éven keresztül ezen dolgoztak, amit tulajdonképpen létrehozott, ez egy csodálatos valami, mert formavilágában a mai napig különösképpen oldtimer jelleget nem mutat az autó, tehát modernnek hat. Nagyon-nagyon jó volt a légellenállási mutatója, az 0,28-as volt. Igen, és ugye ez az érdekes, hogy a Küklopsz tátrának, a T87-es tátrának 0,36, és csak viszonyítási alapként, mert ugye azt a tátrát, tehát arról a tátráról úgy gondolkodunk, mint egy nagyon áramvonalas autó, viszont ennek az alaktényezője sokkal jobb, mint a Küklopsz tátrának. Érdekessége az autónak az ajtó csukása. Először én azt hittem, hogy hibás a zárszerkezet, csak erősen csapva lehetett
becsukni. Azt utána kiderült, hogy vagy az ablakot lehúzva, vagy valamelyik ajtót egy picikét nyitva hagyva, teljesen tökéletesen és jól záródik. Tehát ez a tömítettségére utal a kocsinak, hogy milyen tökéletesen van szigetelve az ajtóknál a karosszéria. A Berényinek is még van szerepe a futómű, illetve a karosszériának a biztonsági részét illetően, mert a Berényi által megtervezett biztonsági elnyelő zóna ennél is beépítése került, hogyha frontális ütközés van, akkor a motor nem az utastér felé jön, hanem a kocsi szekrény alá fut. Ez az egyik, a másik a hátsó futóműve. A kocsi hátsó futómű egy multilink futómű, ami kanyarodásnál a hátsó futómű geometriáját megváltoztatja, ezáltal kanyarban rettenetes stabil lesz az autó. Ugyanez vonatkozik az elejére is, mert az eleje pedig egy Sportline futómű, ami egy keményebb úttartást biztosít a nagyobb sebesség esetén is. Nem sodródik a kocsi, ami az ablaktörlőre vonatkozott, annak is vannak magyar érdekességei, erről nem beszélnek a gyárba, de az ablaktörlő rendszerét ezt egy magyar mérnök tervezte, aki az Ikarusnál volt eredetileg alkalmazásban, és elvitte magával azt a tudományt, amit az Ikarusnál nem akartak tőle megvenni. Ez a löketvezérelt ablaktörlő. Ez annyit jelent a löketvezérelt ablaktörlő, hogy egy darab ablaktörlő lapátunk van, és az ablaktörlő lapát az ablakok szögletébe behatolva majdnem teljes egészében végig tudja takarítani az egész ablakot. A Sportline felszereltségnek az utastérben van valamilyen megnyilvánulása? A Sportline-hoz tartozik egy speciális kárpit, ami állítólag ez a kárpit majdnem egyenértékű árban a bőrüléssel. Ez egy kockás ülést jelent. Jelen pillanatban 110 000 kilométer van a kocsiba, ami számunkra is egy picikét olyan érdekes, mert a kocsinak az egyéb kopásai, ülései, meg egyebek nem adnak erre okot, hogy ebbe 110 000 kilométer legyen. Tehát olyan érzésünk van, mint hogyha ezt valahogy nem kivételesen nem visszatekerték, hanem előre tekerték volna. Feltételezhető, de csak feltételezzük, hogy ez talán a német törvények, illetve az örökösödés miatt ott a kilométerfutás teljesítmény alapján állapítják meg az öröklődésnél a kocsinak az értékét. Ennek a műszerfala tulajdonképpen 5 funkciót jelez. Az összes egyéb olyan funkció, ami a motornak a hibájára utalna, azt egy piros lámpa jelzi. Tehát magyarul nem kell különösképpen figyelni a műszerekre. Van egy kilométerszám, vagy kilométeróra, egy fordulatszámmérő, egy üzemanyagszint és egy olajnyomás. Tehát ugye látjuk, hogy azért több extra is van az autóba. Elől elektromos ablakokat kapott, hátul mechanikus tekerőseket. Tulajdonképpen, hát hogy mondjam, ez a német emberekre jellemző spárzámeman, spórolós emberek, és nyilvánvalóan azt, hogy hátul milyen komfortfokozatban ül a hátul mögötte lévő, azt nem érdekelte, és csak az ő kényelme miatt az első ablakok ilyenek. Ugye, ami extra benne, az egy állófűtés, amit azt se értek, hogy miért kellett bele állófűtés, de több mint valószínű fiatal korában sok gáláns kalandja lehetett, és fűtötte az autót álló helyzetében is.
kétzónás klímája van, ami tulajdonképpen nem automata, hanem manuális, de ennek ellenére teljesen tökéletesen és jól működik. Az igaz, hogy a 124-eseken jelent meg először ez az extra, hogy a hátsó fejtámaszokat gombnyomással lehetett dönteni? Igen, ennek a kocsinak is a hátsó fejtámláját, a műszerfalon van egy gomb, amivel tulajdonképpen le lehet fektetni, ami által a kiláthatóságot hátrafelé lehet növelni. Ami még pluszban nagyon-nagyon érdekes, az, hogy ebbe a kocsiba már egy CD-s rádió került beépítésre 95-ben, ami egy rettenetes nagy luxusnak számított, és megkaptuk azt a lemezt, amit tulajdonképpen amit hallgatott az úr, aki használta. Hagy kapcsoljam be. Jetzt geht's los. Ez német NFK-s mulatós. Igazi sváb zene. Hát ez nagyon jó. De gyakorlatilag mindent is megkaptak az autóhoz. Hát mindent megkaptunk hozzá tulajdonképpen, és hát ami rettenetes, szenzációs, hogy mint hogyha nem is használták volna egyébként, olyan állapotú a motortere is. Azt. Új motor gyakorlatilag. Igen. Bejáratos. Bejáratos, igen. A motor, az, a paraméterei ismertek, az 193 lóerős, 280 Nm-es, körülbelül 8 másodperc alatt van 100-ba, az átlagfogyasztása 12,5 liter, város és az országutat figyelembe véve. Nyilván, hogyha országúton megy az ember és nem haladja meg a sebességhatárokat, akkor 10 literig le tud menni a fogyasztása. De hát ez egy hatalmas nagy motornak számít. Tesztelte már a teljesítményét? Nem szoktam bántani a kocsiaimat. Visszatérve ugye a motor választékra, én csak ezt hallomásból tudom, hogy saját kapacitással gyárnak, mert annyira gyorsan kellett, mert már futottak ki a típusból, ugye mert 11 évig gyártották, és ezt 93-ba futottak ki a típusból, és létre kellett hozni az 5000 köbcentist. Saját kapacitásuk nem volt, és ezért megbízták Stuttgartba a Porsche-t, hogy segítsen nekik, csináljon egy 5000 köbcentis motort, építsen be a kocsijukba. Hát a Porsche el is vállalta, el is készültek vele, de a végén kiderült, hogy a kocsinak a szélességét, a nyomtávját meg kellett változtatni, hogy az 5 literes motor beleférjen. Na most ennek következtében az történt, hogy a Mercedes saját gyártósora nem tudta fogadni ezeket a karosszériákat, mert az 5 centi hiányzott a gyártósorról. A gépeket nem tudták úgy átpozícionálni, hogy a szélesebb karosszériát is legyártsa, ezért úgy döntöttek, hogy akkor a Porsche gyártotta az 5000 köbcentis Mercedeseket. És miután látták a gyárban, hogy az 5000 köbcentis autókat az amerikai piac lenyeli, tehát Európában nem is jellemző módon került belőle sok, ezért az AMG legyártott 6000 köbcentisből egy pár darabot. Jelen pillanatban néztem az interneten, hát olyan horrorisztikus ára van, hogy másik 3 új autót lehetne belőle venni. Csukjam én? Teljesen mindegy. Hát inkább maga. Milyen jó hangja van már! Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok! Viszlát!